Miss YouTube, ez itt a Fiat Ronyesz, hallom mindenkinek. What's up YouTube, it's a boy Ronyesz, hi all. Bizonyára észrevettétek, hogy másképp kezdődik el a VR videóm, mint korábban. Ez azért van, mert másik programot használok, mint amit használtam a Hellsplit Arena végigjátszásom alatt. Most nem a Virtual Desktop programot használom a VR használatára, hanem a VR headsetemnek a saját szolgáltatását, az Oculus Air-linket. As some of you may noticed, my VR video starting differently than earlier when I recorded my Hellsplit Arena playthrough, and it's because I use another program for VR, and it's not the virtual desktop, rather I use the own feature of my VR headset, and it is the Oculus Air-link. A virtual desktophoz hasonlóan ez az Oculus Air-link vezeték nélküli kapcsolatot létesít a VR headsetem és a PC-m között. Csak nem tudok a virtual desktoppal hogy mondjam, távvezérlést csinálni például, vagy hogy mondjam, nem tudok böngészőt nyitni virtual desktopból, úgy, mint a Oculus Air-linkkel. Majd látjátok is, hogy miért lesz ez fontos. Okay, so the Oculus Air-link, similarly to the virtual desktop, establish a wireless connection to between my VR headset and my PC, but you know, from my virtual desktop I cannot do remote, or how should I say, I cannot open browser, YouTube, and you will see why it's important. A játék, amit most készülök játszani, más, mint az eddigiek. Egy targoncás kolléga kérte ezt a videósorozatot. A kolléga, az említett kolléga bizonyára tudja is, hogy róla van szó, és hogy milyen játékról van szó, így kezdhet is örülni. Okay, the game that I'm going to play is different than the previous, and a forklift operator colleague asked me to record this video series. The forklift operator colleague in Matter should already know that I'm speaking about him and what game I speaking in the meantime, so he should be start to be glad. He should start to be glad. És ez a játék a Forklift Simulator 2019. Ezt magyarra lefordítva annyit tesz, hogy Targonca Simulator 2019, de
A tulajdonnevet nem szokás fordítani. And the game is Forklift Simulator 2019. Oké. Mielőtt elkezdenék játszani, egy videót szeretnék nektek még lejátszani. Ne aggódjatok, nem lesz hosszú, csak 2 perc, kevesebb, mint 2,5 perc. És ez az a videó azért fontos, hogy lássátok, hogy ha nem is az én játékom van benne, de ez a videó bemutatja, hogy targonca szimulátoros VR játékkal képeznek, van ahol képeznek embereket targonca szimulátoros játékkal. Okay, so before I start to play, I want to show you a video, and this video is important because if it's not, even if it's not present my game, it shows you that there are places where they train people to operate forklift with Forklift Simulator game in VR. That, if you get what I mean. So that's why it's important. But don't worry, it's not a long video. It's less than 2 minutes, 2.5 minutes. Okay, kezdjük is el. Okay, let's get it started. Remélhetőleg működni fog, hogy remélhetőleg meg tudom mutatni nektek ezt a videót. Ha véletlenül mégsem jön össze, akkor hagyni fogok egy linket a videóm leírásában, így utólag meg tudjátok majd mindenképpen nézni. I hope I can show you this video. I hope it will work. If that won't be the case, I will leave a link in the description of my video, so you can watch this video after my video. Okay. Being inside that Oculus and being inside that VR system is really like as real as you can get. When you're on the simulator, the controls, the environment, everything comes together. It's very accurate, and it makes you feel like you're operating a forklift. The logistics industry is growing so fast, customers are demanding faster and faster response times, and that means that we as service providers have to also increase those times, and this technology is a great way to do that. In the logistics industry, one of the biggest challenges that we have is that it is really costly and it requires a lot of resources to train a forklift operator. It could take 45 hours with one trainer to train somebody, and even at the end you might not net. With the VR, we feel that we can reduce that down to 12 hours. That is a huge reduction in time and resources. Anything you can do to facilitate training of any fashion is great. Like I always tell people, fail is the first attempt in learning. This is a good way to have that first attempt in failing. Forklift operators are considered a skilled employee. You have to go through training, you have to go through validations, you have to go through licensing to operate these machines, because there's a lot of trust that goes into these operators to be able to handle this equipment safely. So to have 14 simulators at one time when you can't have 14 forklifts, it just makes a lot of sense. When Pro Logistics uses this virtual reality training system, we know that the people we're getting have been thoroughly trained, they've been vetted, they know what they're doing, and they can come in and step right into the job.
Oké, ennyi a videó. Láthattátok, amit fontos, amit kiemelnék, de tehát az, hogy amint mondták a videóban, hogy a normális esetben 45 órát vesz igénybe egy képzés, de ezzel a metódussal tehát a VR játékkal le tudják csökkenteni az időt 12 órára. Ez azért nem semmi. Okay, so that's it. That's all. That was the video. What is important to me that I would like to highlight, or how should I say, that I want to say is that, as they said, normally train takes 45 hours, but with this method, with the VR game, it takes they can reduce the time to 12 hours, and it's pretty impressive. Oké, hát akkor ennyit akartam így előre, kezdjük is el a játékot. Okay, so that's it. That's all I wanted in advance. Let's get to start to play. Let's get it started to play. Okay. Indítom a Steam VR appot. I launched the Steam VR app. És majd onnan indítom a játékom. And from there I will launch my game. Okay. Indítottam a játékot. I launched the game. Okay. Tehát négy kerék meghajtású vezetőülésű targoncával fogok leckesolatot készíteni, hogy mond, felvenni. Okay, so with 4-wheel sit-down counterbalance forklift, I will record lesson series, or how should I say it? Itt láthatjátok, hogy hány lecke sor van. Összesen 11. És én ebből az első 4 leckesort szeretném fölvenni, tehát idáig a vezetés hátramenetben részig. Okay, so you could see how many lesson series there are, and I plan to record the first 4 of that 11. So until driving backward. Az első ismerkedés a targoncával és alapvető vezérlés. The first is introduction to the forklift and basic controls. Kezdjük is el. Let's get it started. Hát, ha jól értem, akkor itt
úgynevezett motion sickness-re hívja föl a figyelmet. Ez annyit tesz, lefordítva az egy furcsán veszi ki magát, de lényegében mozgásbetegség. Ez annyit tesz lényegében, hogy aki még nem játszott VR játékkal, nincs hozzászokva, az hasonlóan a tengeri betegséghez émelygést érez, úgymond. Elkezd szédülni játék közben, mert hát látja, hogy a karakter, akit irányít, az mozog, de a játékos maga meg nem mozog. Tehát ezért. Okay, so here, if I understand well, it talks about motion sickness. It's basically if you are not used to play VR game, then you can get motion sickness. By it what means that similarly, for example, on a boat, you can how you say, get dizzy, or how should I say, because you know that you don't move, but your character moves, so that's why. Down to the ground and get comfortable in this VR version. Press the horn when ready to move. Hát itt azt mondja, hogy áldozzak egy kis időt arra, hogy megbarátkozzak a virtuális valósággal, és körbenézek egy kicsit, meg hogy nyomjam meg a dudát, amikor készen állok a folytatásra. Oké. Azt mondja, hogy a gyújtókulcs, vagy hogy mondjam, a kulcs ki van jelölve, és hogy arra kér, hogy indítsam el, kapcsoljam be a motort, amikor készen állok. Tehát itt a kulcs. Okay, so the ignition key is highlighted, start the engine when you're ready. Okay, tehát itt a kulcs. Okay, so here's the key. Itt egy kijelző, amit hasznos információkat találsz. Itt az okay, so here's the display where you can find useful information. Itt az említett kijelző. Okay, so here's the mentioned display. A kijelzőn a kijelzőn olvasható a targonca aktuális sebessége, alatta a emelési magasság, alatta a toronynak a dőlési szöge, alatta a rakománynak tehát az aktuális rakománynak a súlya, az alatt pedig, hogy a váltó milyen állásban van. Okay, so on the display you can read the actual speed of the forklift, the actual height of the fork, the tilt angle of the tower or mast, the actual weight of the actual load, and where is the gear switch? Is it in how you say, backward or neutral or forward? Okay. You can find hát
itt azt mondja, hogy találok egy nyíló menüt a kijelző alatt, nézzek rá, és további opciókat találok. A bal gomb kényelmi beállításokat hozza elő, a jobb gomb a kilép erről a szintről, a felső gomb pedig a nyelvi beállításokat hozza elő. You can find an extendable menu under the display. Look at it to see more options. The left button opens the comfort mode settings, the right button exists the level, the top button opens the language settings. Itt a kijelző, de alatta nem látok semmiféle kinyíló menüt, szóval nem értem, miről beszél. Okay, so here's the mentioned display, but under it I don't see any extendable menu, so I just don't understand what it's talk about. A kapacitás tábla a kormány alatt helyezkedik el. The capacity plate is located under the steering wheel. Nézz rá, és nyomd meg a dudát, hogy közelebbről megnézhessd. Közelebbről megnézhessd. Okay, so look at it and press the horn to have a closer look. A tábla felhívja a figyelmet arra, hogy csak képzett targoncavezetők és gépészek használhatják a targoncát. A kezelési mutatóra hívja fel a figyelmet, ami az ülésen helyezkedik el, vagy a targoncásoknak, nem tudom mi ez a compartment, valami iroda gondolom, illetve hogy ha nem követi a targoncás az utasításokat, illetve a karbantartási instrukciókat, akkor az tehát súlyosabb sérülésekhez, illetve halálhoz vezethet. Okay, so the plate says that only trained operators and mechanics can handle allowed to handle the forklift. It warns that the operating manual located on the seat or in operator's compartment. Failure to follow operating instructions and maintenance instructions can cause serious injury or death. Illetve statisztikákat lehet leolvasni a tábla jobb oldalán a targoncáról, hogy például, hogy milyen, tehát például a villáknak a méretét, a targoncának a súlyát, a keréknek a méretét, a maximum emelési magasságot, vagy nem, tehát a maximum teherbírás és súlyát, tehát hogy maximum mekkora tehert képes emelni a targonca, az maximum emelési magasságot, illetve a teher központját, hogy így mondják ezt. A rakomány központját, ha jól értem. Okay, so on the right of the plate you can read statistics about the fork. For example, the size of the forks, the weight of the truck, the size of the tires, the maximum capacity of the load, if I understand it well, the load height and the load center.
Oké, tehát itt azt mondja, hogy kijelöltük neked a váltókapcsolót, figyeld meg a kijelzőt, miközben váltod, ahogy F-ről N-re és R-re vált, miközben változz, szóval váltókapcsolóval. Okay, so we have highlighted the gear switch for you. Watch the display change from F to N to R when switching gears between forward, neutral and reverse. Tehát itt a váltó, ott a kijelző, váltok, és lehetett látni, hogy változott a váltónak az állása. Okay, so I tried the gear switch and you could see the gears changing on the display. A gázpedál a padlón helyezkedik el jobbra, de most a vezetést kikapcsoltuk. Információt találsz a sebességről a kijelzőn. Okay, so the throttle pedal is located on the floor to the right. Driving is disabled for now. You can find information about your speed on the display. Okay, tehát ott a gázpedál, okay, so there the gas pedal, és ott a kijelző, and there is the display. Ahogy mondja, a sebességet le lehet olvasni, tehát a targoncra sebességét le lehet olvasni, de ezt én már az elején mondtam is, mikor a kijelzőt ismertettem. As it said, you can read the speed of the truck forklift from the display, but I already told it when I how you say, introduced the display. Fékpedál is a padlón helyezkedik el balra. The brake pedal is also located on the floor to the left. Igen, tehát ott a fékpedál lent, és okay, so yeah, brake pedal is located on the floor to the left. Yes, there is the brake pedal. Okay, most itt előre el kellene, hogy mondjam, hogy igen, ott vannak a pedálok, de nem úgy kell majd irányítanom félreértés elkerüléseképp, nem fogok ott lent mutatni és azt nyomkodni, vagy akármi, hanem végig a vezérlőt fogom használni a játéknak a vezérlésére, csak a kontrollereket nem fogok hülyét csinálni magamból, hogy ott lent mutatok, próbálok nyomkodni a pedált, nem. Tehát a valóságban sem így működik. Csak hát a teljes test követése sem esett itt, tehát nincs rá lehetőség az, hogy úgy irányítsa, mint a valóságban. Vannak eszközök, amik képesek a lábnak a mozgását is követni, nekem ilyen nincs. Okay, so in advance I should tell that yeah, there are the pedals, but I won't try to hit them, or how should I say? It's not like how it works. I only use my controllers to control the game, and you know, I won't make myself fool by trying to hit those pedals down, you know, and full body tracking is not the case here also, so I cannot control them like
how use in the real world. Yes, there are devices that can track the movement of your feet, but I don't have them, so I cannot even try to use them here. Okay, tovább. Next. Előső lámpa gombja a kormány és a gyújtó kulcs között. Hogy mondják ezt már? Nem magyarul. Kulcs között van. Tehát elnézést, nincsen járművem, igazából nem tudom, hogy most hirtelen nem ugrik, vagy hogy nevezik. Okay, so front light button is situated between the indító kulcs. Beugrott már. So front light button is situated between the steering wheel and the key, the ignition key. Okay, tehát itt az előső lámpa gombja. Megnyomom, és akkor elkezd világítani. Így tudom kikapcsolni. Rear light button is situated under the front light button. Tehát a hátsó lámpa gombja az előső lámpa gombja alatt helyezkedik el. Ott van, ha megnyomom, túl közel vannak egymáshoz, akkor kivilágít a hátsó lámpa, de azt nem tudom megmutatni nektek, mert ott lent van, és a kamerára meg nem látod a játékban. Okay, so there is the rear light button, yes, but I cannot show you the rear light because the rear light is more down there and the cam cannot show you down there. Okay. Corm. Knob is used to clear one hand, leaving the other hand free to operate the fork controls. Igen, tehát azt mondja, hogy van egy fogantyú a kormányon, arra szoktuk elkezd használni, hogy egy kezeddel a kormányt vezérled, szabadon hagyva a másik kezedet, amivel pedig a villa vezérlő kapcsolókat lehet használni. Okay, so on the steering wheel you can find a knob. This is used to steer with one hand, leaving your other hand free to operate the fork controls. Helyezd a karod a kartámasz, vagy karpihenőre. A mutató ujjaddal az első vezérlő kapcsolóhoz, az első kapcsolóhoz, a kis ujjaddal pedig az utolsóhoz. Okay. Place your right arm on the armrest with your index finger on the first control and the little finger on the last. Igen, tehát a valóságban ez valóban így működik, de itt nem így fog nyilván működni. Mindig majd a kontrollerrel fogom használni őket úgy, hogy megragadom az adott vezérlőt és úgy mozgatom. Okay, so yeah, in the real world maybe it works like that, but here in this game I will only control them with my controllers like that. I grab the actual control with my controller and move it like that. Okay. Igen, tehát itt azt mondja, hogy az első az emelési magasságot
állítja be, illetve le lehet olvasni a villa magasságát a kijelzőről, amit az elején, amikor ismertettem a kijelzőt, mondtam is. Okay, so the first control is used to lift the forks. You can find info on the fork height on the display. What I already told you when I introduced the display. Okay, tehát itt van az első vezérlő. Okay, so here's the first control, és így lehet vezérelni a villát veled. Okay, so you can control the fork with this, like this. Ha hátrahúzom, megemelem a villát, ha előre tolom, akkor leengedem a villát. Okay, so if I pull back, then I raise the fork. If I push forward, then I lower the forks. Második vezérlő a torony dőlés szögét mutatja, és azt mondja még, hogy a kijelzőn lehet követni, hogy áll a torony, milyen dőlésszögben van. Okay, so the second control is used to tilt your mast. You can always track the amount on the display. Tehát itt a második vezérlő. So here is the second control. És így tudod vezérelni, vagy mozgatni a tornyot. Okay, so here is the second control, and this is how you can move the tower, the mast. A harmadik a rakomány, tehát a harmadik a rakományt mozgatja oldalra. Okay, so the third is move the third control is moving the carriage, the load from side to side, you know. Okay. És az utolsó vezérlő, vagy kapcsoló pedig a villák közti távolságot állítja. Okay, so yeah, the last control or switch change the distance between the forks. Hát itt igen, itt elmondja, hogy a biztonság, mi a biztonsági magassága a villának, miközben vezeted a targoncát. Kér, hogy állítsam be a villát a biztonsági állásba, és hogy olvashatom ezt a kijelzőről. Okay, so standard fork safe drive height is between 0.05 meter and 0.20 meter. Sorry, I don't know how actually you say it in English. How exactly you say it. Raise the forks to safe drive height. Use the visual indicator before the mast or the display. Okay. Tehát
500-at és 20-százat közé kell állítani. Okay, so you must set it to between 0.05 and 0.20 meter, amit meg is tettem. What I already done. Itt arra kér, hogy barátkozzak meg a vezérléssel, és nyomjam meg a dudát, ha készen állok követni az utasításokat, hogy biztonságosan leparkoljam a targoncát. Okay, so get comfortable with the controls. Press the horn when ready and follow instructions to safely park the truck. Döntsd előre a tornyot. Tilt your mast forward. Oké. Aranyra teljesítettem a leckét 23 perc 31 másodperc alatt. Nyilván ez az idő persze lehetett volna kevesebb is, ha nem magyarázok el mindent, amit csak tudok időközben. Okay, so I passed the lesson to 23 minutes 31 seconds, though this time could be much less if I don't explain everything I can in the meantime. Következő, next. No. Okay. Arany kevesebb mint egy perc alatt, 51 másodperc alatt. Gold in less than a minute, in under 51 second. Majdnem 52 másodperc. Almost 52 seconds. Következő, next. Kapcsolod a motort. Állítsd a tornyot függőlegesbe. Tilt the mast to vertical. Állítsd be a biztonsági magasságot. Set the safety drive height. Ismételten arany kevesebb mint egy perc alatt. Again, gold in less than a minute. Ja.
Arany kevesebb, mint másfél perc alatt. Gold in less than 1.5 minute. Következő next. Arany kevesebb, mint 2 perc alatt. Gold in less than 2 minutes. Következő next. Arany kevesebb, mint másfél perc alatt. Gold in less than 1.5 minute. Következő next.
Ismételten arany kevesebb, mint másfél perc alatt, illetve egy és negyed perc alatt. Again, gold in less than 1.5 minute. Actually, it was in under 1.25 minute. Következő, next. Aha, ez már tolatás. Oké. Már hallottam a búja hangot. Oh no, I heard the cone sound. Okay. Ez egy kicsit közel volt. Okay, so it was a bit close. Elég jó. It's quite good. Arany kevesebb, mint 3 perc alatt. Golden less than 3 minute. Következő, next. Aha. Itt már járókelők is vannak. Okay, so here are some people too.
Mi a fene? Nem vagyok benne biztos, hogy mi történt, úgyhogy inkább nem is próbálom megmagyarázni. I'm not sure what exactly happened, so I rather not try to explain it. Mi a fene?
Ez nem egyszerű. Okay, it's not simple. Gólya hangot hallottam, úgyhogy újra kezdem. Okay, so I heard conf sound, so I start it over. Hát ez nem igaz. Come on. Hey, ragad már meg! Hey, grab it, please! Egész jó. Okay, so it looks quite good. Arany kevesebb mint 4 perc alatt. Code in less than 4 minutes.
Jó. Good. Arany kevesebb, mint 3 perc alatt. Gold in less than 3 minutes. Következő, next. Aha. Ez lesz az utolsó tolatós, ha jól emlékszem. Bocsánat, már korábban gyakoroltam ezeket a leckéket. Okay, so if I remember well, this will be the last reversing lesson. Sorry, I already practiced these lessons.
Egész jó, quite good. Arany kevesebb, mint 3 perc alatt. Oké. Gold in less than 3 minutes. Oké. Akkor innen fogom legközelebb folytatni. Okay, so I will continue this next time. Remélem, hogy tetszett nektek, amit láttatok. I hope you liked what you see, what you have seen. A következő alkalom még viszontlátásra. Sziasztok! And until next time, see you all, bye!